Sok szeretettel köszöntenék ismételten újra mindenkit. A mai alkalommal is eljött annak az ideje, hogy bemutassak egy másik gokartpályát. Ugye ezt megelőzően Pécset jártunk, a mai műsor, úgymond műsornak a témája pedig egy győri gokartpálya, ez pedig az E-Kart Ring. A pálya a helyszínét tekintve Győrújbaráton található, a főutca 178-as szám alatt. Ez egy óramutatóval ellentétes irányú pálya. Hát vonalvezetését tekintve szimmetrikus, lényegében egy csarnokban került ez kialakításra. Olyan a vonalvezetés, hogy kihasználja a csarnoknak a teljes rendelkezésre álló területét, és ezt így lehetett a legjobban megoldani. A nyomvonal az 300 méter, ezen belül 8 bal és 4 jobb kanyart tartalmaz. Az útburkolat minősége kiválónak mondható. Egy betonos pályáról beszélünk, amely műgyanta burkolatot kapott. A pályára kijutni nyilvánvalóan a nyitvatartási időn belül tudtok. A pályára időpontfoglalás kötelező, legalábbis a honlap elmondása szerint. Nyilvánvalóan oda mehettek úgy is, hogy nem foglaltok időpontot, akkor viszont a helyszínen kell időpontot foglalni. Könnyen előfordulhat az, hogy várnotok kell, ugyanis nem lesz szabad időpont abban a pillanatban, mikor odaérkeztek. Időpontot foglalni kizárólag telefonon tudtok, sajnos más lehetőség erre nem áll rendelkezésre. A gépek vonatkozásában ezen a pályán, ugye mint a neve is sugallja, kizárólag elektromos gokartok találhatók. 3 típusú, ez leginkább korosztályhoz van igazítva. Az első az a Bambini bérgokart 5 éves kortól, egyedi fejlesztésű hajtásrendszerrel rendelkezik. Ez egy Birel-vázra épített, vagy Birel-vázra kialakított hajtáslánt, elektromos hajtásláncot jelent, amelyet a Győri Egyetem fejlesztett. Ez ismerős lehet néhány embernek ez a típusú gokart, ugyanis Kecskeméten annó, hát egy olyan 3-4 éve rendeztek ezekkel a gokartokkal bajnokságot kisgyermekeknek. A második típusa a gokartoknak ez egy Birel Art N32-es Junior, szintén elektromos gokart, ez 100 és 170 cm közötti magasságú gyermekek részére van kialakítva, illetve a felnőtteknek szánt N32-es gokart a harmadik típus, amelyet használni lehet. De elviekben minden gokart állítható teljesítményű, 4 fokozatban lehet állítani a gokartoknak a teljesítményét. Az első gokartozás az 2-es fokozatban indul, ez azoknak van, akik még nem ültek ilyen gokartban, tehát így az első menet az 2-es fokozatban fog indulni. A mi tapasztalatunk az volt, de mi is ebben a fokozatban indultunk valószínűleg, bár nem kaptunk róla tájékoztatást, de érződött, tehát ott azokon a szakaszokon, ahol lehetett jobban nyomni a gázt, ott elérte a végsebességét a gokart ebben a fokozatban. A gyakorlat gokartosoknak szánt fokozat az a 3-as fokozat, ez akkor elérhető, hogyha biztonságosan tudta az ember 2-es fokozatban vezetni a gokartot. Itt már azt mondom, hogy 3-as fokozatban már ki lehet használni a pályának az adottságait, illetve van még egy 4-es fokozat, ami mi nem tapasztaltunk meg, ugyanis csak 2 kört mentünk. Ennek az volt az oka, hogy engem nem igazán ragadott magával ez a pálya. Azt is el fogom mondani, hogy miért. Tehát elvileg, hogyha kellő teljesítményt tudtunk volna nyújtani a 3-as fokozaton, akkor megkaptuk volna a lehetőséget, hogy 4-es fokozatban menjünk, de mivel csak 2 futamot mentünk, így erre nem volt lehetőség. Ami nekem problémám volt, hát nem is a pályával, a gokartokkal kapcsolatosan az, hogy ugye egy ilyen gokartnak eszméletlenül nagy a súlya. Nyilvánvalóan már egy rendes bérgokarthoz képest. Tehát ez közel a dupláját jelenti. Nyilván a teljesítménye is nagyobb.
Ami pozitívum, ugye, hogy az elektromos hajtás miatt középen tud ülni a sofőr a gokartban, tehát nincs az a fajta elrendezés, mint mondjuk a szódi gokartokban, hogy egy kicsit balra van kiültetve a sofőr, és mellette van a motor. Középről tud az ember kormányozni, viszont ahogy az akkumulátorok elhelyezkednek, illetve a motorok, ugye a hátsó tengelyt hajtják, tehát minden súly szinte oda korlátozódik a hátsó tengelyre, illetve nagy tapadás is van, nagy erő is van, és ebből kifolyólag nagyon el tud könnyülni az eleje kanyarodáskor, főleg, hogyha gázzal együtt szeretnénk kanyarodni, így előfordulhat az igen könnyen, hogy nem hajlandó egyszerűen a gokart elfordulni, legalábbis én ezzel a problémával küzdöttem, tehát hogy nem akart a gokart elfordulni, csak tolta az orrát egyenesen. Hát én próbáltam kifelé dőlni a kanyarban, vagy a kanyarokban, nem igazán segített ez a dolgon, hogy a belső oldali ívbelső keréknek az elforgását segítsem ezzel, de nem oldotta meg a dolgot, így az én számomra olyan túl nagy élményt nem nyújtott. Tehát maradjunk annyiban, hogy ez a saját képességeimnek a hiánya volt. Biztos van olyan ember, aki vígan tud közlekedni ezekkel a gokartokkal is. Ez nem én vagyok. Legalábbis még ezt tanulnom kell. Ez biztos. Ami viszont pozitívum a gépekkel kapcsolatosan, ezek a gyerekgépek, gyermekeknek én úgy gondolom, hogy teljesen ideális, különösen a Bambini. Én is vittem kisfiamat oda gokartozni, és neki nagyon tetszett. Biztonságos a pálya, odafigyelnek rájuk. Szóval arra kiváló, hogy a gyermekkel megismertessük a gokartozást. Az árak vonatkozásában a lehetőségeink úgy néznek ki, hogy 8 perc egy futam, ez 3800 forintba kerül, 3x8 perc, az 10.500 forintba kerül, az nagyon fontos, hogy olyat nem lehet csinálni például, hogy valaki vesz 3x8 perceset, és akkor 3-an vannak, és akkor mindenkire jut egy kör. Más gokartpályákon, vagy van olyan gokartpálya, ahol ezt meg lehet csinálni, így jutva a kedvezményhez, itt nem lehet, itt per főre vonatkozik a díjszabás, illetve akinek nincsen saját bukós isakja, vagy maszkja, annak kell vásárolni higiéniai maszkot 1000 forint értékben. És hát nézzük meg, hogy milyen is ez a pálya. Itt, ahogy kihajtunk a pályára, rögtön egy célegyenessel kezdünk, az rögtön hallatszódik is, hogy mennyire csöndesek ezek az elektromos gokartok, tehát nincsen motorzaj, nincsen füst, ez mindenképp a pálya javára írható, illetve az is látszik, az útburkolatnak a minősége az megfelel annak, amit korábban mondtam. Itt a hátsó szakasza a pályának, ez egy teligázos szakasz, itt eléri a gokart ebben a 2-es fokozatában a teljes sebességét, és itt már ki is jön az, amit korábban mondtam, tehát látszik, hogy nagyon alacsony tempónál is szinte alig akar elfordulni a gokart. Miután ráfordultunk a célegyenesre, újra következik egy ugyanolyan teligázos szakasz a következő visszafordítóig, amelyet egy újabb visszafordító, egy balos visszafordító követett. Szintén nagyon nehezen akar elfordulni a gokart. Majd egy nyújtott balos visz rá a hátsó teligázos szakaszra. Majd ezt követi egy jobbos visszafordító és egy balos visszafordító, amiből következik az utolsó nyújtott balos, és ismételten megérkezünk a célegyeneshez. Pálya nem hosszú, ugye, mondtam 300 méter, a szimmetrikus elrendeződés az látszódik fölvételen. És hát most nézzük meg, hogy milyen lett a leggyorsabb kör, amit sikerült teljesíteni ezen a pályán.
jól látható itt a leggyorsabb körön is, hogy ez messze nem volt egy tökéletes kör, de mint mondtam, én nagyon szenvedtem ezzel a típusú gokarttal, úgyhogy nekem ennyit sikerült ennyi idő alatt kihoznom saját magamból, illetve a gokartból. Az időeredményt, a legjobb körnek az időeredményét sajnos csak hozzávetőlegesen tudom megmutatni, vagy tudtam megmutatni, mivel annak az adott gokartnak, amivel én mentem, annak nem működött az időmérő rendszere. Úgyhogy az időeredményt azt ennek függvényében kell nézni. Nos, így a végére összefoglalnám a pozitívumokat, illetve a negatívumokat. A pályának pozitívuma az mindenképpen, hogy modern és tiszta környezetben várja a gokartozni vágyókat. A gokartok jól karbantartottak, illetve maga a szolgáltatás is gyermekbarát. Én leginkább pozitívumnak ezt emelném ki, mint ahogy korábban is mondtam, tehát ez egy nagyon kiváló pálya arra, hogy a kisgyerekeket megismertessük a gokartozással. Negatívuma az, amit korábban is elmondtam, az, hogy nehézkes a gokartoknak az irányítása, felnőttek részére mindenképpen. Én amikor a fiam gokartozott, nála nem vettem észre ugyanazt a problémát, mint nálam. Nyilván ez a teljesítménnyel együtt, tehát teljesítménynövekedéssel együtt jön elő ez a gond. És hát ennyi lett volna az, amit erről a gokartpályáról el szerettem volna nektek mondani. Mindenkinek köszönöm a megtisztelő figyelmét. Ha ti is jártatok ezen a pályán, és nektek más volt a tapasztalatotok, mint nekem, vagy éppen ugyanez, akkor nyugodtan írjátok meg kommentben, nagyon szívesen fogadom a véleményeteket. Köszönöm mindenkinek a megtisztelő figyelmét, legközelebb találkozunk, szép hétvégét, sziasztok!